Szervusztok! Ez a GRDG Podcast, 5. évad, ismét a 6. adása. Ma itt vagyunk, húsvéti külön kiadást tartunk. Yeah. Húsvét. Geci jó a húsvét, és már el is káromkodtam magamat az első percben. Én szétadom, ez a kedvenc ünnepem, bőjt, tojás, nyuszi szar, nem tudom még mik vannak a húsvétban. Én Api vagyok. Én Pisti. Én pedig Krisz. Így igaz. Hárman vagyunk, mint a muskétások. És kezdődjön is a húsvéti külön kiadásunk. Krisztián, te akartál kezdeni egy... Én azon gondolkodtam, hogy volt így a gyerekkoromban egy ilyen nagyon undorító dolog, és lehet, hogy most egy csomó ember, aki hallgat minket, akkor ennek most így belelépek a lelkébe, de kimondom, bármennyire is hotték. Gyűlöltem ezeket a hupikék, törpikék zenéket, nem tudom, hogy mennyire vannak meg nektek, ezek ilyen rendes zenéknek a ilyen Alvin és a Mókusok szerű elvékonyított paródia verziója. Megvan, sajnos, igen. Egy memória bankot nyitottál fel amúgy a fejemben ezzel. Tehát, hogy én is az volt addig volt boldog az életem, ameddig én elfelejtettem, hogy ez létezik. És most így feljött a tudatalattimból az előző héten, hogy ezek léteztek, ezek a Captain Jack, meg ezek a dalok ilyen Captain Törp, meg hasonló verzióval, és úgy érzem, hogy szánalmasabb lett azóta az életem, mióta újra emlékszem a hupikék, törpikék zenékre. De minek hatására jutott eszedbe, vagy ez honnan jött? Ezt személyiségi jogok miatt nem mondanám el, hogy ki juttatta eszembe, de nem sok ismerősöm van itt velem Ázsiában, úgyhogy ki lehet szűrni, hogy ki volt az, aki eszembe juttatta, hogy léteznek a hupikék, törpikék zenék, de hogy azóta úgy érzem, hogy nem tudom, ti hallgattatok ilyeneket, vagy voltak ilyen hupikék, törpikék kazettáitok? Figyelj, önszántunkból nem, szerintem. Szeretném én is azt mondani amúgy, hogy önszántunkból nem hallgattunk ilyet, de én szerintem még én gimnázium 9. osztályban volt egy ilyen, nem azt mondom, hogy egy hosszú ilyen fázis, amikor ezek szerintem ilyen, hát nem azt mondom, hogy trendik voltak, de így bele voltak keverve amúgy szerintem mixekbe. Én szóval hallottam őket sajnos. Na jó, eddig azt gondoltam, hogy az volt gusztustalan, hogy oviban hallgattuk a hupikék, törpikék zenéket, de az, hogy tizenévesen katapult DJ koncerten a drop előtt megy a hupikék, törpikék, az talán még rosszabb. De ez volt, én erre, tehát hogy világosan emlékszem, hogy ott vagyunk egy szórakozó helyen, 16 évesek lehetünk körülbelül, és így a drop előtt így a hupikék, törpikékből van belevágva dolog. Ki volt ez az állat? Katapult DJ szerintem. Sokszor följön itt a Katapult DJ, DJ Gabriel. Kik vannak még, akikre így emlékszem, akiknél? Nem tudom, minden egyes ilyen vidéki DJ-nek a saját neve angolra fordítva, vagy olaszra fordítva. Ez így van, és mindig elsőként úgy van ugye a pár fellépés, hogy a Residens DJ. Residens DJ. Igen. Bárány Attila vagyok, a Palaszban Residens. Csak Bárány Attila már 70 éve DJ. Igen, én tudom, ez egy... Nyilván ez egy költői kult. Igen, de most már ugye Bárány Attila is, vagy Attila Sheep, vagy valami ilyesmi lenne, tehát hogy már nem menő az, hogy a saját neved a DJ neved. Igen, de viszont menő-e amúgy még ezt a törpös szarokat így belevágni a... Nem hiszem. Ez viszont ugyanúgy menő. Én voltam buliban nem olyan régen, srácok, és ugyanazok a számok mennek, mint 10 évvel ezelőtt. Akkor megy még a Captain Törp? Hát azt most így kifejezetten nem emlékszem, hogy hallottam-e, de hogy én szerintem valahol biztos. Én egyre emlékszem a kihízott zoknisra, de nem tudom, nektek melyik track a kedvencetek az albumról? Nekem van az a... A Kanaszta című szám, amikor színre szín. Nem tudom, hogy szövegét végig. Az a baj, nem látsz most minket. Krisztián, én nézek a kamerába bele így egyenesen, de szerintem így egy perc. Tudom, miről beszélsz. Fiú, én be fogok linkelni egy hupikék, törpikék kazetta
A és B oldalt ide a leírásba, aki nem ismerné, az azért, aki nosztalgiázna azért. Én szerintem nem lennék képes egy reaction videót csinálni egy egész kazettáról. Tehát, hogyha mondjuk minden 40 percet végig kéne hallgatnom, akkor valószínűleg jó, a végére figyelj. A plafonról lógnék. Uh-huh. Streambe. Jó, miről fogunk ma amúgy beszélni, mert szerintem ez fontosabb, meg ez jobban érdekli az embereket, mint az, hogy én hupikék törpikére bulisztam el amúgy 10 évvel ezelőtt vagy sem. Igen, bulisztam, tegyük túl magunkat rajta. Fogunk... Fanni meghalt. Fogunk ma beszélni. Margot Robbie Sims filmben fog szerepelni. Állítólag. Allegedly. Állítólag. Állítólag, ezek a hírek. Most kaptuk a hírt itt a fülesbe. A fülesbe. Breaking news! Most küldték. Margot Robbie Sims, fogunk beszélni a házasság első látásra, belenéztünk a házasság első látásra. Twitch-en streamelte egy úri, hogy... Ja. Házasság első látásra. Én belenéztem egy másik sorozatba is, ami ennél borzalmasabb, azt is fel akarom hozni, az pedig a Top Model Hungary, Next Top Model Hungary, ami szintén ugyanolyan olyan putricid, mint amilyennek gondoljátok. Föl fogunk hozni húsvét, és ami nagyon fontos, szeretnénk beszélni amúgy fontos közéleti dolgokról, mint például az országot lázban tartó Magyar Péter jelenségről is. Ez lenne a mai felhozatalunk. Ez a húsvéti felhozatalunk. Yeah. Ez van az ünnepi asztalon. Ez a bőjti asztal, vagy nem tudom minek, a bőjt végi. Senki nem ünnepel itt már húsvétot. Szép tőletek. Csia, Ticsi, Csifu, Mene, Csúszi, Papi, Krisz, Fisz, Tisi, Kutya, Te, Jinson, Amisó, Húzse, Gumbe, Tucsa, Jé, Uwe, Gucce, Jufu, Csúhiszó. Sajsajsi, Bokesi, Csá. Margot Robbie és a Sims. Hogy jött ez föl nekünk? Földobta a hírt, és rákaptunk egyből erre, mert... Igen. Egy azért, mindannyiunknak fontos ez a játék valahol, szerintem. Igen. A Sims-ezés. Én nagyon kíváncsi vagyok, hogy lehet ezt megvalósítani. Nem tudom elképzelni. Én is ezt akartam kérdezni, hogy amúgy oké, mindannyian nagyon fontos az életünkben a Sims egy bizonyos korszakban. Margot Robbie játsza, bolyosan oké. Milyen jelenetek azok, amiknek muszáj benne lenni a filmbe? Hát például. A Barbie filmből kiindulva, remélem, hogy szimlésül fognak beszélni benne. Nekem is az első gondolatom ez volt, hogy remélem, hogy lesz szimlés verzió amúgy a filmből. Simlis. Úgy kezdődne el szerintem a film, tudjátok, hogy ilyen szimlésül beszélnek, és így átvált angolra, tudod, így ahogy beszélnek, tudod, mint hogyha megértenénk a szimlist. Tehát így ja, valószínűleg amúgy ez lesz. Ez szerintem kurva jó lenne benne. Tehát, hogy egy szimlésül beszélnek így az első egy percbe, és aztán így átvált angolra, úgy, ahogy így beszél éppen közben valaki, mint hogyha megértenénk már a szimlist. Uh-huh. Szerintem az nagyon menő lenne. Aminek biztosan benne kéne lennie, kitörlődik a medencéből a feljáró. Is valaki így volt, és megfullad Margot Robbie. Tehát, hogy ez lenne a... Megfullad Margot Robbie. Elég rövid film lenne, hogyha így kezdve. Margot Robbie-t befalazzák, és maga alá pisál. Igen, én ezt szeretném látni. Nem tudod, hogy menni. Ez a film szerintem akkor úgy fog működni, hogyha ilyen nagyon ilyen negyedik fal rombolós jelenetek lesznek benne. Direkt nem az angol kifejezést használtam. Jó vagy. És biztos valami olyat tudok elképzelni, hogy valami érzése van, tudjátok, Margot Robbie-nak, hogy őt irányítják. Igen. Mint az ő életét igen. Valaki irányít. Ez amúgy egy tök jó film lenne. Igen, de ha belegondolunk, várjunk egy pillanatot. Tehát, hogy a Simsnek nincsen valós narratívája, mert a Simsek azok azt csinálnak, amit szeretnél, hogy csináld. Úgy néznek ki, ahogy szeretnéd, hogy kinézzenek. Uh-huh. Nyilván vannak a klasszikus karakterek, a Goth család, meg a nem tudom még milyen családok vannak most hirtelenben, Landgrab. A sztori szerint meg ezek a másodiknak volt, a Sims 2-nek a sztoriában Mortimer volt Goth. Benne, hogy ugye elrabolják az UFO-k hogy hívják? Milyen gott? Bella. Bella gott. Köszönöm szépen. Igen. Igen. Végig játszottatok a sztorikat? Nem.
Kiderül az apiról, hogy amúgy Sims rajongó, de még nem is Sims-ezett igazán. De hogy, én, ja, hogy így nézzenek most gatekeepelsz a Sims-ből, nem? Tehát... De nekem is amúgy egy ilyen érzésem, hogy végig sejti Margot Robbie, hogy ő nem a saját életének a kovácsa. És hogy ebből ki akar lépni, és egy kicsit ilyen Truman Show-s lesz megint. Ahogy nem ez volt a Barbie? De pontosan, tehát nem lesz karakteridegen. Tehát de ez meg ugyanez volt a Truman Show. Így van. Mert hogy amúgy én tökre adnám, hogyha lenne egy ilyen, mondjuk Margot Robbie öntudatra ébred trilógia. Vagy mondjuk így első rész Barbie, második rész a Sims. Nem tudom, mi lehetne a harmadik rész. Kíváncsian várjuk. Colonel Sanders Dating Simulator. Az kurva jó. Monopoly film. Monopoly film, mondom is, hogy mi lenne a lényege. 4 milliárdos, egyik az Margot Robbie, aha, rájön arra, hogy igazából az egész életük az az, hogy felvásárolják a földeket egymás elől, de hogy a kapitalizmuson túl nem tudják, hogy mi az élet lényege. Elmennek Tibetbe, ott így megkérik, hogy adják fel az ilyen földi javaikat, és akkor mondjuk az a film vége, hogy rájönnek arra, hogy így, hogy azért azt nem, de hogy ha 4-en összefognak, akkor még több pénzük van, és mondjuk megvásárolják a Angkor Watot, vagy valamelyik hatalmas buddhista templomot, és oda beköltöznek együtt, mint nagy barátok. És rájönnek arra, hogy milyen csodálatos az élet, hogyha nem Monopoly van, hanem nem tudom, szindikátus. Krisztián, ez a film egy snoozer. Én elvesztettem a fonalat az első perc után, ahogy így mondtad, sajnos. De jó lenne, de ez a... Én a Sims-nek már örülnék. Igen. Hát az élet egy szimuláció, ugye tudjuk mind, úgyhogy... Hogyan... Tehát igen, vannak ezek az ikonikus Sims jelenetek, tehát tényleg ez a kitörlődik a medencéből a kilépő. Igen, vajon lesz benne olyan, hogy megsütik a csecsemőt? Csak kérdezek. Ilyet lehet? Hát amúgy ilyen nagyon wikidnek kéne, hogy legyen a Sims film szerintem. Mindenki tudja, hogy ez egy ilyen báránybőrbe bújtatott sátáni játék amúgy a Sims. Nyilvánvalóan. Hát akkor szerintem, most a gondolkozok azon, hogy a kisgyerekek vajon hogy játszottunk annó mi a Sims-szel, de hogy így szerintem már annó is ilyen, hát maradjunk, hogy nem pozitív karmát kaptunk szerintem sokszor azért a játékban, amit csináltunk. Nem, én is mindjárt rá akartam mindjárt kérdezni, csak most így még mielőtt rátérünk egy másik altémájára a Sims-nek. Azon gondolkodtam, hogy amúgy a Sims az így tökéletesen leírja így gyerekkorban a lányos játék kifejezést, mert hogy a fiús játék az általában olyanok, hogy így ömlött a vér, mert mindenki üvöltözött rajta, és anyád így mondja azt, hogy kapcsold már ki, meg hogy így ez nem neked való, meg hogy miért nem játszol olyannal inkább mint, normálisan, mint a nővéred, vagy a hugod, aki meg Sims-ezik, csak hogy Sims-ben éppen közben amúgy genocidiumot folytat egy városban, de hogy annyira megy a kedves zene, meg hogy minden csilli-villi nem látszik, ezért így egy kicsit ilyen sunyiban, de hogy ugyanaz történik. És általában én mindig így éreztem magam gyerekkorom, hogy mindig a fiúkat elkapják, mert hogy milyen egyszerűek vagyunk, tehát hogy... Hogy én is a Karmageddonban ütöttem el terhes nőket, mert ugye azért pluszpont járt, úgyhogy... Mert az double lehet, hogy ezért vagy, lehet, hogy ezért vagy amúgy a podcastben, tehát hogy... Figyeljetek már amúgy, mi volt a rosszabb szerintetek? Tehát, hogy a Call of Duty, amiben így kvázi embereket öltök, vagy pedig a Sims, ahol például családokat teszel tönkre azzal, hogy így megpróbálod a feleséget elcsábítani, vagy a férjet, és tönkreteszed mondjuk az egész házas életét ezzel, meg a gyerekeivel a kapcsolatát azzal, hogy elköltözteted otthonról a saját háztartásodba. Aha, hát igen, ez a nagy kérdés. Melyik a rosszabb? Igen, tehát hogy egy háború szimulátor, ahol így újraélheted a történelem szörnyűségét, és akár te is rájöhetsz arra mélyen belül, hogy ezt nem akarod élőben átélni. Neked is lehet Péter. Vagy mondjuk egy vérfertőző szimulátor, ahol megkúrod a saját gyereked, és unokád születik tőle, és teljesen oké. Na jó, erre kíváncsi vagyok. Tehát milyen Sims játékosok léteznek? Ugye első a nagyon basic, megcsinálja magát. Meg az egész családot, vagy ugye a crush-t. A crush-t. Mert nem ér, igen. Úgyhogy kell valami szimulátor.
Uff, ugye nem ezek vagytok. Lehet itt ezen nevetgélni, meg ilyenek. De azért 11 évesen máshogy üt az a Sims Crash Simulator, tehát, hogy... Jó, van igen. A másik, aki folyamatosan öldököl, ugye? Uh-huh. Van az, aki... Mondd csak. Igen? De hogy annak is azért vannak alfajai, csak azt akartam mondani. Például. Na, én egyszer csináltam egy valóságshowt a Sims-ből, hogy beköltöztettem, azt mondom, 8 embert lehet egy lakásba költöztetni valami egyszerre. És hát ugye kiszavazás helyett az volt, hogy akit kiszavaztak a villalakók, az meghalt. És hogy egy ilyen tömegsír volt konkrétan a kertben. Aranyos. Például. De hogy például a Sims 3-ban ugye lehetett olyat csinálni, hogy a különböző féleképpen hal meg a karaktered, a különböző szellem lesz belőle. Igen, és más színűek vízbe fullad. Volt ilyen. Így van. Aha, vízbe fullad, akkor ilyen kékes. Vizes szellem, megrázza az áram, akkor ilyen elektromos szellem, stb. Mm. És lehet egy gyereket csinálni velük, és szellem babát született. Tehát, hogy... Elég beteg, jaj. Volt ilyen. Aha. Na, nem is játszottál még igazán. A fejlesztők azok tudták amúgy, hogy mire van szükség szerintem a Sims-ben. Hát figyeljetek, tehát akkor vannak a Crash készítők. Igen. Saját magadat megcsinálod. Igen, aki öldököl. Az öldöklős. A tömegsíros, amit tudom én. Van, aki a generációkat építi ki, nem tudom, szaporodik, mint a nyulak, ugye, húsvét. A Habsburgok. Igen. Van egy ismerősöm, aki egy egészen újfajta szimszezés, tehát hogy ő a kompetitív szimszezést csinálja, és hogy ő az elén is már úgy állítja be ezeket az életcélokat, meg minden ilyen jellegű dolgot, hogy tudja az, hogy hogyan tudja a leggyorsabban kimaxolni az életcélokat, és hogyan tud a leggyorsabban eljutni ahhoz, hogy megvalósítsa a Sims-ének a céljait, és hogy már egyből olyan feleséget is keres meg, tehát hogy egyből olyan lépéseket hoz, hogy hogyan lehet a leggyorsabban kimaxolni, tehát így igazából speedrun 100% walkthrough. A taktikus. Megmondom, van az, aki ugye az aging off-ot egyből kiveszi. Hogy nem aging? Na, tehát, hogy igen, cheat codes on, vagy mi az? Testing cheats enabled, és utána aging off. Uh-huh. Tehát van ez. Ne öregedjem. Igen, de mondom, hogy már csinálom én. Mondd csak. Betölt a ház, Command-Shift-C, motherload. Én így játszom a Sims. Persze, hogy csalok, persze. Hát. Én vámpírként szoktam játszani, ezt írtam. Én vámpírként játszom folyamatos a Sims-et, de elmondom, hogy miért. Elmondom nektek, srácok, miért. Azért, mert én próbáltam normálisan játszani. Nem geci meg. Depresszív az, hogy a szimed napi vagy heti 5 napot eljár dolgozni, és utána is semmire nincs ideje vagy energiája, igen. És csak így ül, és így meg tudok vele festetni, mit tudom én, 3 képet utána. Igen, utána el kell menni a WC-re. Tusolnia kell. Meg kell nézni a tévét. Mert nem föl kell vinni a szórakozását is, ugye, mert hazajön a munkából, akkor így általában ki van, fáradt, aludnia kell a színnek. Igen. És hogyha fáradt, nem jól teljesít nem teljesít jól a munkában. Igen. Sem például. És ez úgy érzem, mint egy ilyen 22-es csapdáját amúgy a Sims-ben, hogy így erre készítene ez föl? Tehát, hogy így, mert kvázi ez az élet is, tehát, hogy így fölkelek, dolgozok, és utána így meg kell csinálni még a kötelezőket, úgymond, amik így a társadalom elvárt tőled, mit tudom én, tusolj. Feláborító. És utána így nem sok idő marad a szórakozásra, így vagy hát nem az a szórakozásra, de hogy így például magadat fejleszt, mármint a szimedet fejleszt, tehát sakkozzon, vagy edzen. Igen, a logic skills. Igen. És kvázi abból állt a szimemnek mindig a játéka, hogy amikor nem munkába volt, akkor azokat a képességeit fejlesztette, amivel majd előléptetik a munkába. Uh-huh. Az meg ez az élet. Ez az élet, fiam. És ezt mondod, amúgy mondod ezt, hogy így olyan a Sims olyan az élet, de hogy akkor kezdem érteni, hogy a játékmenetben miért csak addig jó
a szimmeddel lenni, amíg az első dugás megvolt, és utána kezd unalmas lenni a karaktered. Hát ilyen lejtmenet az egész életed. Az élet is addig volt jó. Igen, az első vuhúig volt jó az élet, onnantól kezdve csak egy lejtmenet. Tudod, így úgy van, hogy az első vuhú után az ember így öntudatra ébred. És onnan kinyílik a harmadik szemed. Közben kinyílik a harmadik szemed, és itt a vége. Tehát onnantól csak lefelé van. Tehát elérted, te vagy a csúcson vagy éppen. Szó szerint is, nem szó szerint is, mindenhogy. Kinyílik a szemed, és csak lefelé van onnantól, amíg bele nem kerülsz 6 méterre a föld alá. Igen, tehát konkrétan az első szex közben még minden csodálatos, és akkor egyszer csak, amikor már így a csúcsra érkezel, így valami érzés kerít a hatalmából, már majdnem elbőgöd magad, hogy rájössz, hogy Kennedyt azt valószínűleg az állam tette el láb alól. Nem van erre, ezt nem láttam. Igen, meg a 9-11-et a George Bush csinálta, nem? Meg a 2006-ot igazából Gyurcsány Ferenc szivárogtatta ki az összöri beszédet, nem? Igen, igen, ezeket amikor rájössz, akkor sokkal keményebb a helyzet. Igen, és a szimekkel is szerintem ez van, mert utána, hát az első vuhú általában megvan azért úgy a szimnek így a fiatal felnőtt korába, és onnantól kezdődik el az igazi grind utána, hogy így akkor kezdődik a család, el kell járni a szimedet dolgozni, vagy amivel én szoktam próbálkozni vámpírként, festés, meg írás. Ezt a két dolgot szokta csinálni a vámpír karakterem. Fest, meg ír. Az írás azért jó, mert azzal megírsz egy könyvet, és jön be, mit tudom én, 8 héten keresztül bevétel folyamatosan. Igen. Ja, és igen, az írás az egy nagyon nagy trükk, igen. The big trick. És ezt szokta csinálni a vámpír karakterem, hogy így fest, meg ír. És mellette... Tehát hogyan eszik a vámpírom? Lehet ugye ilyen gyümölcsből plazmát csinálni, vagy, amit az én vámpírom csinál, este kimegy, és a szomszédokon zabál. Körbeeszi a szomszédokat. Igen, így írta. Akkor fogalmaztál, igen. Körbeeszi a szomszédokat. De hát épp ez a jó a színzben, hogy így annyi fajta játékstílus van. Igen. Igen, hogy egy külön kategória kísérleti játékozó. Például... Én egyszer csináltam hajléktalan szimmet, hogy így volt egy telkem, ami nem nagyon volt semmi, volt egy ágy, azt hiszem, meg ilyen nagyon kötelező dolgok ahhoz, hogy ne halljon meg, de hogy általában a szomszédhoz jártam át, ameddig ki nem basztak, hogy most már aludni szeretném. Azonban vannak emberek is, akik hasonlóan ilyen. Igen, ezt akartam mondani, hogy ez elég real, sajnos. A Sims amúgy egy nagyon jó játék. Nagyon. A multit várom nagyon, a multiplayert, eddig csak mod van rá. Elvileg a Sims 5 majd behozza ezt a lehetőséget, hogy lehet együtt is játszani alapvetőlegesen is. Uh-huh. Nem tudom, nagyon kíváncsi leszek. Meg elvileg lesz olyan funkció, hogy AI által legenerál neked képről egy karaktert. Tehát nem neked kell csúszkákat állítani, meg... Kasztomizálni a karaktert. A világ erre még nem készült fel szerintem, hogy multizzunk a Sims-be, tehát, hogy ott családok fognak tönkre menni, igen. Ott barátságok fognak eltörni. Igen. Ott, igen. A gyerekeidet nem eltetted, csak a virtuális gyerekeidet. Volt egy Metin soundtrack, amire így rákerestünk, és akkor alatta voltak a YouTube kommentek, ugye. És valami török srác írta, hogy... lefordítottam nyilván valami fordítóval, hogy a Metin 2 életemet jobban szeretem, mint a valódi életemet. És így leszünk a szívszel, szerintem. Nagyon jó. Komoly bajok vannak a törököknél is, hogyha a Metin 2 életét jobban szereti. Elhiszem. Még mai napig van Metin 2 reklám amúgy. Mostanában dob fel a... Hát most nem tudom, hogy a YouTube vagy a Facebook, de valamelyik a kettő közül Metin 2 reklámokat. Keleti akció. Én sosem voltam igazán nagy Metin 2-s, de hogy, és nem is akarom megbántani a szobában ülő Metin 2 rajongókat. Egyes számba beszéltünk itt. Igen, igen, nem akartam kiemelni senkit. Lehet az. Nekem ez nagyon kedves, nekem a gyerekkoromat juttatja eszemben a tényleg. Hallgatunk. Nagyapámnak szocializmus. De hogy mondjuk a...
A Metin 2 az olyan, mint nagyapádnak a szocializmus. Azt nem azt jelenti, hogy ez jó. Az, hogy 2024-ben Metin 2 reklámok vannak, az nem kicsit olyan, mint hogy vannak ezek a influencer videók, tudjátok, hogy így nem is tudod, hogy miért kaptad meg ezt a reklámot, hogy valami random forma beszél, hogy kövesd be. De hogy ezt mondjuk ilyen 80 éves emberek csinálnak, hogy megváltoztatom az életet, csak kövesd be. Milyen az, hogy... Szerintem kapsz ilyen reklámokat, hogy kövesd be, mert megváltoztatják az életedet? Ilyen nagyon gyanúsan emelemes formákat kapok, hogy így lehet pénzt csinálni nagyon gyorsan, meg... Nekem is ezek jönnek egyébként. Meg hát, amit mondtam az előző adásban, hogy vallási mediátor, meg ismerkedés 70 felett, meg ezek. Ismerkedés 70 felettről jut eszembe, hogy én csak Viagra reklámokat kapok. Van 4 különböző Viagra reklám, amit mostanában kapok a Facebookon, és borzalmas az összes, és nem tudom, hogy hogy van elfogadva úgy, mert mint hogy az egyiken konkrétan azt látjuk, hogy egy ilyen redőnyön keresztül valakit hátulról küldenek. És ez hogy megy át a Facebook edzen amúgy? Tehát, hogy így... Nem tudom, nekem vagy... meg letiltja azt, hogyha egy kicsit pénisz alakúba az meg valamelyik forma egy... Hát konkrétan. Én is ezen voltam, hogy visszadobál egy csomó reklámot az Ads Manager. Ennek a formának meg... Valahogy sikerült elfogadtatni az Ads Managerrel azt, hogy egy csajt hátulról küldenek ilyen redőny mögött. De csak sejtető? Ez baj, nincs itt a telefonom, Fanny, én megmutatnám neked, de nem csak én sejthető, nem én a pénzt is kiveszem benne, tehát hogy így egy redőny, tehát hogy nem így van a redőny, hanem tudod, így élén van a redőny, így. És nem így, hanem így. Hát, figyelj. Én konkrétan kaptam egy éve, szerintem én mutattam is nektek, srácok, hogy neked meg Pistinek, hogy a... Srác. Hogy kaptam ilyen Pina Gyanta, hogy nem Fannit srácoztam most, mondjuk ő is a srácok tagja amúgy. Hogyha van egy halmaz, akkor a külső srácok halmazban van benne, amiben ugye benne, az egy uniszex szóval srácok. De amúgy igen. Én kaptam egy Pina Gyanta reklámot, és hogy azon konkrétan egy muff volt szemből. Releváns? És azon gondolkodtam, hogy ez így hogy? Hogy releváns ez neked vajon? Nem tudom, mert így még nem voltam. De figyelj, hogy lehet, hogy belemennénk a profilodba, és így nőnek lennél beállítva, csak nem tudsz róla 10 éve mondjuk tudod a profilom. Ezt ja, valaki már, meg gúfolt. Hallottam egy ilyen tök jó gondolatot, hogy mennyire durva, hogy mindannyian máshogy nézzük egész nap a világot így a social médián keresztül, mindenkire ugye van egy saját algoritmusa, és hogy annyival másabb dolgokat kap mindenki, hogy nem is tudjuk, hogy kinek melyik irányba van így elvéve a gondolkodása. Igen, így a social média. A napi social média fogyasztásunkban nem ugyanaz áll. Tényleg? Hát szinte biztos. Nekem van egy haverom, akivel folyamatosan, tehát küldözgetünk egymásnak cuccokat, de hogy azokat mi már mind láttuk amúgy hírfolyamban általában, tehát kb. Kvázi ugyanaz a hírfolyamunk. Egy helyen tartózkodtok a legtöbbször? A kanapén múlna az. Hát akkor ezért is, igen. Lehet. Igen. Az majdnem egy hely. Hát, 4 méter. Ez majdnem. Egy karnyújtásnyi, kvázi. Nem. Egy köpésnyi. Tudsz 4 métert köpni, ez kemény? Hát, angry. De amúgy line. Igen. Viszont megnézném amúgy egy olyan embernek a feedjét, mert amúgy, ha csinálsz most egy sima Facebook profilt, egy üreset, amin nem lájkoltál még semmit, új az IP cím, minden, tehát elkezd neked magyar posztokat bedobálni, szerintem nem akarjátok meglátni, hogy mi ez az milyen. Mi az általános valóság? Aha. Hogy tudom szépen kifejezni magam úgy, hogy nem mondok csúnyákat. Én kipróbáltam ezt. Amiket bedobál, konzervatív kemény mag. Na, várjunk, ez már nem tiszta lap. Ez valószínűleg ugyanaz az IP címhez kötött, mint az előző profilod, tehát ez már De ott nem látok a rendes profilomon ilyeneket.
Tehát, hogy ez tök már... Hát akkor el kéne gondolkozni, hogy... egy üres új profilon tök más dolgokat kezdtem el látni, és elkezdtem látni, ezeket a kemény jobboldali oldalakat, meg csoportokat dobálja föl folyamatosan, hogy suggested for you-ban. Aha. És borzalmas. Ez, amikor mondtam, hogy ez a 321 ezer, mit tudom én, hány száz négyzetkilométer oldal, azt tudod, micsoda, Krisztián? Nem. Hát ez a Nagy Magyarország, a Nagy Magyarországnak a területe, és ez az oldalnak a neve. És ez konzervatív kemény mag, az Orbán Viktor 2022, ezeket dobálja föl nekem folyamatosan egy üres profilon, és eszméletlen vicces. De nem tudom, hogy másnál van-e ilyen, vagy így mit látnak, nem tudom, hogy van-e ilyennek valami tök más megfelelője. Ha valaki ezt látja, ezt a videót, van ez a videó, küldjön segítséget. Majd elküldöm. Ülnek kint a kocsmá előtt a faszék, és akkor... Micsoda? Hogyha api majd adás közben csak néha egység, ez a valami segélyhívó dolog, hogyha... Mi elfelejtette te is a tejfölt, vagy miről? Az elfelejtett tejfölt, hogy rá van csupa a hűtőajtó. Ti láttátok azt a videót? Én nem. Én csak... Nem néztem meg. Csak tudom, hogy a nő bántalmazásáról. Úgy bazd meg, bocsánat. Durr az áll a repül is. Ez ilyen durr az állat. Hogy van az a kép, az a trash kép, vagy az asszonynak rózsás csókok közepette is durran az állas. És így, ja, igen, tényleg, és csókolják egymást, és közben így ide tartja a nőnek a kezét az arcához. Ökölbe szorítva természetesen. Smárolnak, és közben veri. Hát így. Ez egy új, ez új king. Fenyít. Hát, így csak fenyíti az asszonyt, igen. Romantikus. A fenyítésre jut eszembe, Krisz, mielőtt ezt elmondod, basz. Egyszer felétek fordultam, amikor még Újpesten laktatok kocsival, és annyit láttam, hogy egy fasziot árnyékolgatom úgy a saját. Hát ez Újpest. Hát... Ez egy ilyen párzási tánc amúgy a újpestieknél. Hú, hát nem tudom, király. Nem tudom, hogy nekem bejönne, ezen gondolkozok. Csajok meg, nem tudom, hogy ez a csaj meg tverkeli. Á, nem a tverkelés, mert ez nem ennyire agresszív. Na hát ez a baj. Szóval, hogyha ezt valaki látja ezt a videót, kommentben írja meg, hogy ő mit lát a saját Facebook feedjében. Ez jó ötlet. És hogy mennyire diverz a feedünk, erre vagyok kíváncsi, meg szerintem többen is. Kiderülne, hogy egyáltalán nem divers, kiderülne, hogy ugyanazt látjuk amúgy mindannyian. Kollektívan. Valószínűleg az ugyanazt, akiket ugyanaz érdekel, azoknak van egy bizonyos rész, ami ugyanaz. De hogy arra vagyok kíváncsi, hogy például, amit te elpörgetsz, Api, meg amit én elpörgetek, meg amit Fanny elpörget, mert hogy nem is kíváncsi rá, az a rész micsoda. Nyilván, az a 321 ezer négyzetkilométer, meg a konzervatív kemény, arra nem vagyok kíváncsi. Ja, de hogy én mondjuk nem ilyeneket kapok. Ja, értem. Bohár Dánielt kapok. Ja, Bohár Dánielt. Ezeket azért nem kapom, mert letiltottak. De jó neked. Hát mondom, hogy hogyan tilthatod le magadat amúgy, Krisztián, csak az a baj, hogy nem fér bele a műsor kereteibe, sajnos. Hát pont ezért tiltottak le. Mondasz valami olyat, aminek így lenne összefüggése, amúgy mondjuk ez, mondjuk igen. Bohár Dánielnél megkérdőjelezed azt, amit mond. Tehát, hogy valami összefüggést próbálsz amúgy neki mondani, hogy amúgy ez így nem létezik, ez az összefüggés, amire ő itt éppen írítsa, és így bum, törlés, minden. Bum. Csak hogyha teljesen elfogadod, mondanak, akkor maradhatsz, akkor király. De minden lépjünk is tovább amúgy a... Házasság első látásra? Ne, szerintem most, ha már itt vagyunk, akkor vágjunk bele a kemény témába, és majd lelazítunk a házasság első látásra, mert az egy mocsár. Tehát a házasság első látásban én meg fogok ragadni, azt már látom. Egy futóhomok, nekem az tökre kimaradt, de láttam belőle tegnap 2 percet. Api átküldött egy linket, Twitch-en nézte egy csajszi. Igen, nem emlékszem, hogy kit küldtem. Szörnyű volt, tehát lépjünk csak tovább. Mindegy, lépjünk a hét nagy durranására, amit szerintem már így mindenki vár. Ott is durrant az állas kérdője. Durran a húsvét. Magyar Péter ugye, amikor ezt vesszük kedden este 10 órakor kezdtük ezt el fölvenni. Magyar Péter ma tette közzé amúgy
Hát ezt a hangfelvételt, amit otthon én szerintem zöldségdarabolás közben vettek föl, mert amúgy hallom, hogy késsel az elején ott vág valamit a Julit. Igen. Én is úgy képzeltem el, hogy a konyhapult szigetére kitette a telefont, akkor hogy is volt ez? Szerintem ez konkrétan ez volt. Szerintem ez konkrétan ez volt. Egy 1 perc 53 másodperc hosszú dolog, ahol igazából az akkori igazságügyi miniszterünk ugye arról beszél, hogy hát igen, bementek a Rogán Antalék és kivettek bizonyítékokat egy folyó eljárásból. Tehát hát olyan... neveket konkrétan. Igen, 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 igen. És ma ezt hozzánéztem dolgokat, és valakik így észre is vették ilyen elemzők az elérhető iratokban. Például a Völner Pálnak a neve, az több helyen a vezeték neve így, nem úgy, hogy ki van húzva, mint hogyha a média kihúzná személyisi jogok miatt, mielőtt megmutatja a papírt, hanem így magán a papíron ki van húzva a nevének így, tehát csak annyiban benne, hogy Pál. Mint hogy ne lehessen tudni, hogy milyen Pál mondjuk. És... seggedbe kapál. Hát, meg milyen Feri. Milyen Feri. Hát a Gyurcsány Feri. De nyilván. És nem tudom, hogy milyen lesz a hangulat péntekre, milyen kijön ez az adás amúgy, de most szerintem úgy nagyon sok ember amúgy nem, tehát hogy nem úgy hozta ezt nem úgy reagált rá, mint amit én gondoltam, mert nagyon sok ember szerint ez nem olyan nagy dolog. Meg, hogy ezt már tudtuk. Meg, hogy ez mindenki tudta, hogy az a Rogán Antal, a Tóni, akire gondolnak. Persze, hogy mindenki tudta, csak most szerintem az a különbség, amit így sokan nem akarnak, vagy nem tudom, hogy miért nem esik le, hogy így ezen a hangfelvételen az igazságügyi miniszterünk beszél arról, hogy meghamisítanak folyó eljárásban lévő ügyeket. És hogy ez tök oké, ez így és van. És hogy ez tök oké, nem csak, hogy tök oké, hát sajnos már nem tudtuk kihozni a Györgyöt. Már hogy nem tudtunk már neki segíteni. Nem volt több lehetősége Nem volt több lehetősége rá, igen. És így ez így szerintem viszont amúgy elég durva, hogyha ez igaz. Hát ehhez képest, hogy Gyurcsánynak jobban használható volt a felvétele, de hogy ő mit mondott? Ő azt mondta, hogy hát ezt elbasztam. Igen, hát az persze, hogy az, hogy mondják így, idézhetőbb. Igen. Idézhetőbb, igen. Tehát, hogy szar vagyok, szedjük össze magunkat, erről szól az összeti beszéd. Na persze, mielőtt meg az, mondjuk vannak ott azért a Ferencéknél. Még azért ilyen turpisságok, persze, hogy az EU felé meghamisítottak jelentéseket, konvergencia jelentéseket. Jó Isten mentsen meg attól, hogy én egyszer is védeni próbálnám a Gyurcsány Ferencet, nem erről van szó, csak szimplán azt akartam mondani, hogy az úgy fel, hogy az összödi beszéd az 15 éve volt, vagy 16 éve, már nem is tudom kiszámolni, ez meg... 18 éve jelent. Volt az összödi beszéd, Krisztián. Azok az emberek, akik idén október 23-a után születnek, neked nem akkor van a szülnem. Nem. Nekem se, Krisztián. 22. Neked... Igen. Igen, tehát, hogy azok, akik október 23-a után születnek idén, azok már szavazhatnak amúgy. Tehát 18 éve volt 2006, és nem is azért akartam ezt fölhozni amúgy ezt az egész Magyar Péteres témát. Ez a hamafülhallgató, amúgy én nem kívánom a legrosszabb ellenségeimnek se. Cseréljünk. Nem, világért se akarok fanni. Hogy erre milyen reakciók jöttek le amúgy így a médiában? Mert én nagyon sok kormánypárti médiát olvasok. Tehát, hogy én habzsolom a kormánypárti médiát. Nem, így eszem a vadhajtásokat, érted? Meg az Origót. És... vagy a Fidesz monster, vagy a Cookie monster, csak így eszed a fideszes dolgokat. És eszméletlenül ki van hegyezve ugye arra, hogy így, hogy nem azt mondják, hogy ez nem igaz, ami azon a felvételen van, hanem azt mondják, hogy de a Magyar Péter verte a feleségét. Aminek azért a kettőnek nem sok köze van egymáshoz amúgy. Mindkettő egy állítás. Igen. És... meg most szó és szóval nem mondták, tehát... hogy ez nem igaz. Nem. Meg egyébként bárki bármit mond, nem szeretek így ítélkezni, nem arról van szó, de szerintem abban a kapcsolatban nem a Magyar Péter hordta a nadrágot. Uh-huh. Én úgy gondolom. Hát igen, azért csak az igazságügyi miniszterünkről beszélünk, nem? Tehát, hogy azért nem egy védtelen, aluliskolázott, támogatási rendszer nélküli nőről, mert azért igen. Itt az ember mögött, de mindkettő mögött van egy közeli, tehát egy közeli baráti rendszer, egy közeli kapcsolati rendszer, akik amúgy a saját elmondások szerint is tudtak amúgy arról, hogy nem jó a házasságuk.
mert ezt már elmondták korábbi interjúban a, most nem tudom, mondjuk Gulyás Gergely, vagy a frakcióvezető úr, de hogy ez nem volt jó, de tehát, hogy ha viszont, meg ugye rendőrségi jelentés is készült elvileg arról, hogy egyszer... Összevesztek. Igen, akkor elvileg erről tudott mindenki ott közöttük, leszarták. Tehát, hogy itt akkor mondhatnak akármit, mert most az új narratíva, Trombitás Kristóf, fasz Trombitás, hogy a Magyar Péter az, hogy írta, hát, hogy milyen utolsó ember, hogy a baloldaliaknak, az meg nézek, én lennék a baloldali ember, hogy ők egy ilyen nőverőt így támogatnak. De hát kérem szépen, nem ők támogatták, mit tudom én, 4 évig akkor ezt a nőverő embert, aki közöttük volt vezető pozíciókban, nem engedték elválni, tudtak róla, volt róla rendőrségi jelentés, ami köztudott volt közöttük, tehát hogy... Hát csak olyan ez, mint az egyház, tudod, hogy ők is ott rontották el, amikor a pedofil papokat elkezdték magukba édesgetni még jobban, ahelyett, hogy kivetették volna. Ja, igen. Hát igen. Mindegy. Igen, ezt én nem tudom, ezzel kapcsolatban. Az, hogy mi megy ott a hálószobában, meg nem most erre visszatérve, hogy a Varga Judit volt, aki hordta a gatyát, vagy nem, ez szerintem ebben a szempontból nem is számít. Én összességében a Facebook poszttal kapcsolatban szerintem nem a Varga Judit írta. Tehát, hogy én addig, ameddig én a Varga Juditot nem látom nyilatkozni erről, addig én szerintem csak valaki feltörte a Facebookját. Tehát, hogyha én hihetek a Varga Judit Facebookjának, akkor én hihetek a Fidelitas Gödöllőnek is, hogy amúgy indonéz lányokat raktak ki, és hogy azok ők voltak. Tehát körülbelül ennyi. Indonéz szoptatós videókat csinálnak Gödöllő. Igen, tehát hogy körülbelül ennyire hihető az, hogy most ezt a Varga Judit írta ki. Meg mi ez a bulvár? Uh-huh. Jel van bulvárosítva most ez az egész dolog, és hogy nem arról beszélek, hogyha tényleg verte a Varga Juditot a Magyar Péter, akkor remélem, hogy ennek meg lesznek a következményei, ennek hát ellenére senki nem cáfolt. Nem? Tehát, hogy ha nem verte, akkor ez egy szimplán egy rossz házasság, ami jó volt 10 pár évig, mint amúgy ez konkrétan a szüleim házassága is, vagy nem voltak házasok, de az együttélése is hasonló volt, hogy 10 pár évig jó volt, és az utolsó pár év az ilyen hasonló volt, mint amiket én itt hallok, de hogy így... Hát a házasságoknak elég nagy része így végződik egyébként. Ja. De nem nagyon tudom, hogy itt mit akartak amúgy, nyilván tudom, hogy végül is, hogy mit akartak elérni, azt akarták elérni, hogy most mindenki úgy nézzen a Magyar Péterre, hogy ő egy nőverő senki házi, aki amúgy nem csak, hogy megveri a nőt, de még titokban hangfelvételt is készít róla. Így van. De arról senki nem beszél, hogy mi van a hangfelvételem. Így van. Azért, mert szerintem, hogyha ezt elkezdenék cáfolni, és aztán kiderülne, hogy mégis igaz, akkor meg hülyén néznének ki, nem? Tehát, hogy így... Hát ja, meg még nem kapták meg szem a felsőutasítást, meg a forosok, hogy most mit mondhatnak, vagy mit nem mondhatnak arról, hogy ezzel a Völner üggyel kapcsolatban, mert igen, még ott megy a tanakodás. Össze kell ülni. De ezt a kártyát is kihúzni, és nincs szó áldozati báztatásról, meg csúnya dolog, de ez ilyen női ütőkártya, tudod, igen, így mindenre le tudod rakni. Pont ezt akartam mondani, hogy így előjön az, hogy így, itt igazából egy nagyon mélyreható korrupciós probléma van amúgy a magyar kormány egyes részein, és erre az ütőkártya az, hogy de a Varga Judit nő volt. Meg három gyereket szült, aminek de igazából... Három fiú. Szeretném megvédeni. Annyira mélyről jön ez a... Hát igen, hogy a tarsolylemezesek még jobban érezzék amúgy, hogy... Őrjön gyerek. Három fiú gyerek? Hát még lány lett volna, oké. Így. Konkrétan beleélveztek a gatyájukba ezek a tarsolylemezes emberek, amik olvasták ezt a postot. Emese nedves álma. Volt egy komment, szerintem azt beküldtem, de valóban biztos, de nem nektek küldtem, a tesós csoportba küldtem, de mindegy, az volt, hogy valakit, hogy jaj, feled vagyunk, Judit, meg és valaki válaszolt rá, hogy uram, ön egy Facebook menedzserhez beszél, vagy milyen oldalmenedzserhez, oldalkezelőhöz beszél. Hát konkrétan. Ja, meg lehetne csinálni, hogy deepfake videóval a Varga Juditnak a fejét, mint a most az angoloknál van ez a királyi családban, ja, hogy igen. A Kate
ő meg van vádolva azzal, hogy deepfake-eket tölt fel, meg AI generált képeket, tényleg? Családi képeket, ezt nem vágjátok? Nem. Nagyon jó. És most is valami nyilatkozó videóval állt elő, ahol eltűnik közben a gyűrű a kezéről, meg ilyesmi. Micsoda. Ja. Ja, mondjuk az... Ez kurva jó lenne. Mondjuk így Varga Judit beszél, és oda van a bal alsó sarokba rakva a vízjel, hogy készült a Peröt AI-ja. Midjourney videó. De amúgy remélem érzitek amúgy így a dolgoknak így a súlyát, tehát hogy így ott éppen arról megy a veszekedés az angol király családba, vagy hát a közvéleménybe, hogy lehet, hogy photoshopolták a képeket, itthon meg egy egészen a miniszterelnök, majdnem a miniszterelnökig ható korrupciós ügyről van szó. Hát igen, ezek a különbségek vannak. Amúgy meg lefotoshopoltak egy, mit tudom én, egy gyűrűt az újra. De nem font, ez egy mozgó kép, ahol tényleg eltűnik így a izé közben így a... Igen. Meg tudod, egy plusz új befigyel. Egy új a csúcs. Hello. Egy hatodik. Szóval igazából igen, van egy A állítás, meg egy B állítás, és hogy így, oké, akkor ezt a kettő dolgot, ezt ki... Uh-huh. Igen, Krisztián. Ki kell vizsgálni. Igen, de ki vizsgálja ki? Na, mert nincsen erre szervünk. De tehát, direkt nincs. Tehát itt ugye az a probléma, Krisztián, hogy most az ügyészségnek meg kellene saját magát vizsgálnia, hogy itt való az ő általa kezelt dolgokból szedtek-e ki ők maguk dolgokat. És mit fogad, hogy ez nem. Megvizsgáltam magamat, nem vagyok bűnös. Tehát ezért voltak hatalmi ágok, de hát össze lett szépen most. Hát persze. De érted, ez ugyanaz a poén, mint volt, megvan nektek az a nagyon jó mém, hogy a CIA megvizsgálta magát, és megállapította, hogy nincs összefüggése a ő közötte és a crack kokain terjesztés. Wow. Ja, ez tök hasonló lenne, tehát hogy ők maguknak kéne most saját magukat megvizsgálni, meg szerintem én már előre levetítem, ne nekem legyen igazam, de azt fogja kimutatni, hogy ők nem bűnösök, ők mindent jól csináltak, senki nem nyúlt bele semmibe sem. Még hát a másik kérdés, most én szeretnék így minimálisan is a Varga Juditnak a védelmére kelni, hogy én szerintem a Varga Judit az nem nyilatkozott semmit, mióta lemondott. Azóta hirtelen minden csak írásos formában van. Kiírta a Facebooknak, ezt írta e-mailben a HVG-nek. Hirtelen így eltűnt az ember, csak így... Igen. De a Novák Katalin sem mond tehát nem mondott semmit, hogy miért, nem. Miért adott kegyelmet. Ez volt a válasz, hogy hát én édesanyja vagyok, ugyanez a magyarkodás, édesanyja vagyok, teleszültem a Kárpát-medencét, és amúgy igen. Ennek tetejében még ne is próbáljátok rám sütni azt, hogy amúgy támogatom a pedofilokat. És ez volt a válasz a miértre. Igen, ez amúgy szerintem kifejezetten bosszantó, de ha megkérdezel bárki mást majd a kormányból, meg megkérdeznek bárki mást, akkor ő azt mondja, hogy kérdezzed a Varga Juditot. A Varga Judit meg azt mondja, hogy meg már nem közszereplőt, ne kérdezz erről, mert már lemondott. Amikor otthon gyerekként így anya, elmehetek vele, kérdezd apádat. Ő meg anyádra mutat vissza. Tehát konkrétan. Ez ugyanaz. Mert hogy itt ugye beleütközünk egy olyan csapdába, igen, hogy így akitől megkérdeznéd a dolgot, az már nem válaszol rá, mert ő azt mondja, hogy ő nem közszeretett. Ő dzseromozott időközben. Ő dzseromozott egyet, de hogy egy olyan kérdésre kellene felelnie, és erre marad az, hogy akkor csak a bíróság előtt tud majd felelni, vagy akar, amíg nem kényszerített ki belőle, ő nem fog arról az időszakról beszélni, amikor még viszont közszereplő volt. Erre kellene valami szerintem, mert hogy attól, hogy te már most nem vagy közszereplő, attól egy olyan időszakról, amikor te közszereplő volt, választott közszereplő. Csak akkor nem vagy már köteles. Hát jó, bazzak, de akkor se válaszolt kérdésre, amikor ő közszereplő volt, ez itt a probléma most. Ez nagyon szépen lassan így történt, aztán már ilyen magasan van az inger küszöbünk, és így a legtöbb embert tényleg ez sem hatja meg egyébként, ami de most hát történik. Nem egyetlen. Meg ezek a borkai ügyek, meg ezek. Nagyanyáink, a szomszédbe is megcsalta a feleségét, amit tudom. Engem is csaltak. Így van. Minden faszinak jár egy kis szórakozás, és így legyintenek is ennyi le van tudva. Igen, ez egy de nagy... hogyha a borkai bement volna a nagyanyáinknak a szobájába,
kivette volna a pénztárcájukból a félrerakott kis nyugdíjukat, vagy hát nincs is félrerakott nyugdíjuk, tehát hogy a nyugdíjukat félrerakta volna, a felével igazából borravalónak odaadta volna a kurváknak, az utolsó 20 000-essel pedig felszívott volna egy csíkot, és utána zsebre vágja, akkor lehet, hogy jobban utálnák a nagyanyáink, pedig igazából ugyanez történt. Csak nem jelent meg fizikálisan, igen, a házukban. Igen, és amit így, mert tehát többen nincsenek azért tisztában amúgy ezzel, az ügynek a súlyosságával amúgy, amit így, amiről ez az egész szól, és amit le is írtam nektek, hogy ez ugye a végrehajtói kar elnökéről és a hozzá kapcsolható korrupciós ügyekről szól. Mi a végrehajtói kar? Az államból, nem fogom nektek tudni megmondani, meg a nézőknek sem most utána nézés nélkül, valamikor ki lett szervezve a végrehajtás, mint dolog. A végrehajtókhoz akkor fordulnak az emberek, amikor már valakinek van, mit tudom én, van egy kiállított számlánk, nekünk például van, nem fizették ki, és nem is akarják kifizetni, nem is lehet levonni pénzből, akkor eljut végrehajtáshoz a dolog. És a végrehajtó vagy inkasszóz a számláról, vagy elkezd elárverezni dolgaidat, vagy... Hát ő a szűzből az a csávó, aki elviszi a cuccodat azzal a fegyverrel. Igen. Igen, hogy kössük a Simshez, ő az a csávó a Simsből, aki jön, és a sütődet például fölporszívózza, és elviszi. Nekem a plazmatérőt vitték el egyszer. Nem fizetted be az áramszámlát? Igen, mert basszus, kiírja, uh-huh. hogy a postaládába érkezett valami, de hogyha nem azonnal nézed meg, akkor eltelik egy fél nap, és már nem tudod. Na, elfelejted. És... hát ez ilyen a valóságban is. Ez ilyen, konkrétan igen. Ilyen a valóságban, persze. És ugye ez arról szól igazából, hogy a végrehajtói karnak az elnöke, aki Saddle György, az úgynevezett ki több végrehajtót ebbe az országba, és nem tudjuk most megmondani, 7 vannak benne az ügybe. Mint a gonoszok. De ennél, abból csak 6 ismert el még csak a bűnösségét, a 7. az nem. Viszont ennél sokkal mélyebb az egész ügy. Az a lényeg, hogy kineveztek végrehajtókat, és nekik az volt mindenkinek a feladata, hogy minél több pénzt szedjenek be azoktól az emberektől, akiken végrehajtanak. Tehát itt ment és főleg kiken hajtanak be az ország alsó 20%-án. 20-30%-án, akinek vannak tartozásai, mert hitelre vesz egy tévét, hitelre vesz egy hűtőt, hitelre vesz egy mosogatógépet. Vagy a kaját. Tehát, hogy ez is már... Igen, és rajtuk tulajdonképpen ez az egész dolog, ez rajtuk élősködött. És itt olyanok voltak, érted, hogy mindig házakat vittek el, tehát itt nem sütőket árvereztek ezek az emberek el, hanem általában a házakat az emberek feje fölül, meg az utolsó forintjaikat a számláról. És ebből keresett például az utolsó évben valami 1,5 milliárd forintot a Saddle György. Csak a végrehajtói karnak az elnöke abból, hogy a végrehajtói beszedték a pénzt, és annak egy részét neki továbbadták. Ő meg továbbadta a Völner Pálnak belőle, meg a még nem tudjuk, hogy kiknek kellett neki visszaosztania. És erről szól ez a dolog, és ezért nem értem, mert ez egy komplexebb téma, mint az, hogy elkúrtuk 2006, ugye, hogy ez miért nem zavarja ezt azokat az embereket, akiken ők élősködtek amúgy az elmúlt 10 évben. Ugye? Ez tök durva. Lehet, hogy nem is jut el amúgy sok emberhez. Ez amúgy lehet. Ez amúgy tök. Diktafonos köcsög! Ez a lényeg, ez lehet. A gyerekeid anyját fölvetted, ahogy beszélt. Igen, ez biztos. Ez mennyire durvábban hangzik. Ez olyan, amikor számon kér téged így anyját, tudod, hogy így, és képestig felneveltelek téged. És képes vagy kiszivárogtatni egy felvételt a gyerekeid anyjáról, így neveltelek téged. Tehát ez az ilyen folyamatos szülői... Igen, ez a toxikus szülő számon kérő, nem tudom micsodája az államnak, mindig ezek a kommunikációk vannak. Engem gyanúsítasz egy anyukát? A becsületes embert, te. Én csak azt mondom, hogy szerintem ez nagyon komoly. Mondja inkább. Nem, én csak azt akartam, meg közben elkezdtem nézni, van egy szerencse sütim amúgy az asztalom. Uh-huh. És arra gondoltam, hogy... Van rumos nyuszi golyó amúgy a másik terembe, ha gondolod fanni. Nyuszi golyó, ezt amúgy, is kitaláltak. Amúgy még egy Magyar Péterről még csak talán egy pár mondat, annyi, hogy
csinálhatott ő bármit korábban, lehet itt szó bármiről, azért örülök, hogy most van egy olyan ember, aki azt mondta, hogy így én most a golyó elé állok, és hogy bármi is lesz, tönkre tehetik az imidzsemet, a családomat, a nem tudom micsodámat, de hogy most már ez nem mehet így tovább, és hogy innentől kezdve az, hogyha tehát ezzel a felvétellel, hogy ezt így kiadta, ja, most az, hogy megfélemlített feleség, meg nem tudom, most gondolom azt akarja ez kihozni az egészből, hogy ez nem igaz semmi, igen, amit mondott a Varga Judit, hanem csak azért mondta, hogy Jobb Magyar Péter ne verje meg. Tehát, hogy... olvastam már elemzéseket a felvételről, és így az emberek szerint, mármint az elemzők szerint ez nem igaz, mert ha nagyon ilyen lett volna a helyzet, akkor arra válaszol, amire kérdeznem, hozzáad a sztorihoz, meg elmond neveket, meg mit tudom én, hanem ő mond neveket, ja persze, igen, hát a Tóniék bementek, a igen, és így, hanem így mesél a, konkrétan mondom, zöldségdarabolás közben, mert valami olyasmit hallok az elején, mint hogyha a kés a, igen. Azt mondja amúgy a szerencse sütim Krisztián, türelem rózsát terem. Wow. Mély. Ez új. Ennél a Top Joy kupakok jobbak szoktak amúgy lenni. A... Le van töltve? Nincs. Lent szoktam venni. A Dohi boltban. Mi még ilyen régi módiak vagyunk, mi még kinyitjuk a Top Joy kupakot, és nem. Genex. De lehet, hogy ez kéne, mert akkor legalább nem kéne költeni a pénzt, csak felpattintani egy kupakot. Mekkora lenne? Ez majdnem a témához kapcsolódik. Mekkora lenne, hogyha csak úgy tudnál amúgy pörgetni egy Top Joy kupakot, hogy egy Top Joy-nak az árát így tudod, így mikrotranszakcióba ki kell fizetni. Nincsen messze ez a valóságtól azért. A Top Joy tulajdonképpen... Egy az öthöz az esély, hogy nyersz egy Top Joy. Hát, figyelj, a Top Joy-nak ez konkrétan csak profit lenne, nem? Tehát, hogy így... ingyen pörget, nem tudom, neki nem kerül semmibe se. Na mindegy, én ezt akartam mondani amúgy ezzel az egész Magyar Péter, én nem tudom, hogy hova fog még kiukadni ez a dolog. Ez szerintem egy év múlva, majd hogyha itt ülünk esetleg még egy év múlva ebben a stúdióban, vagy egy másikban, ki tudja, akkor már jobban fogjuk látni a dolgot. Most ezek én első reakciók, nagyon látszik amúgy az igen, hogy így arra lett fölépítve ez a dolog az elmúlt egy hétben, amikor elkezdődött ugye az első ilyen szivárogtatás, hogy a rendőrök voltak kinn, mert veszekedés volt, hogy majd ezt arra fogják ráhúzni, hogy ez ilyen asszonyverő, meg kicsikart vallomás, vagy valami hasonló, tehát hogy ez erre építettek. Ez látszik. Kicsit izzadságszaga van szerintem azért a dolognak. Hát valamit muszáj reagálni rá. Meg azt néztem, hogy nektek nem küldtem el. ChatGPT-be elkezdtem beírni ilyen promptokat, hogy ex-férjem, magas beosztású ex-férjem verbálisan és kicsit testileg is bántalmazott, és erről egy 100 szavas Facebook posztot írjon nekem a ChatGPT. Uh-huh. Ugyanezeket írtok, mint itt mai posztja? Vagy? Hát ilyen hasonlókat, igen, igen, hogy most nagyon fontos dologról kell, hogy beszéljünk. És akkor nekem az volt az egészben... Mondj. Már mennyi. Nekem az volt a nagyon-nagyon fura az egészben, nekem ott volt az, hogy ezt nem hiszem, hogy a Varga Judit írta, akkor az első mondatban, hogy megverte a házastársát, engem. Igen, zárójelesen. Az oda volt írva, hogy a házastársát, engem. Igen, de az is fura, hogy maga ez a Magyar Péter, igen, és kiírja a teljes nevét, és a saját nevét is egyébként. Igen. Meg ez, hogy féltem, hogy nehogy a gerincemet találja el a kemény kötésű könyvekkel. A kincskereső kiskörmönnek. Igen. Büszkeség és balítélet trilógia. Kíváncsi vagyok, hogy mit dob az egész. Ármos csigolyára. Az egész révai lexikont áltozzék hozzávált. Tudásfája. Összes kiadás. Jó, hát festét, figyelj, nem akarok hogy most a nőverésen feltétlenül érted ezen poénkon. Nem vicces, egyáltalán nem vicces. Nem. Én nem azon nevetek, a szürrealitásán nevetek amúgy ennek az egésznek, persze, hogy... Tudom, inkább csak ezt akarom mondani, hogy inkább aki hallgatja, az értse, hogy nem ezt a részét bagatelizáljuk el, hogyha ez tényleg így van, hanem inkább csak az egésznek tényleg ez a házastársát engem, ez körülbelül olyan, mint amikor a feketék fehéremben amúgy így valami férfias dolgot mondanak, és akkor mármint, hogy jaj, upszi.
hogy így hirtelen visszakapcsolnak a női karakterbe, és hogy valahogy így elkezdte írni a, nem tudom, Rogán Antal így ült a gép előtt, így elkezdte így pötyögni így a nagy, nem tudom, izé mutató ujjaival egyesével a billentyűzetet, és akkor... Megköszörülte a torkát. Ja, már mint, hogy én vagyok. Ja, igen. Én Varga Judit. Mint aki most ír először az életében így egy regényt, és akkor igen. Így a regény hátulján így ott van így a bevezető, és akkor ez az a... Az ajánlás. Igen, és ez a Facebook poszt az, és így azt írja mondjuk. Nagyon jó. Ez azért is nem vicces egyébként, mert ilyenekkel mondjuk nem szabad dobálózni. Tehát akkor teszem azt... Tehát, hogyha ez valóban nem történt meg... Így van, tegyék közé mondjuk a jegyzőkönyvet, amikor a rendőr úr kifáradt hozzájuk. És akkor van proof. Ha, igen. De ez, hogy pont ez az áldozathibáztatás, ez azért történik, mert sok nő dobálózik ezzel, holott semmi alapja. Fanny, igen, értem a dolgot. Az a lényeg, Fanny, hogy még ezt meg kell, hogy értsük, és legyünk egy kicsit türelmesebbek a magyar állammal, hogy így azért nem adták még oda a jegyzőkönyvet itt a rendőrrel, mert készül. Tehát, hogy még nem... Az is igaz. Még nem volt idő befejezni. Ja, bocsánat, Pelikán elvtárs, ez az ítélet. Igen, előre megvan. Nagyon igen. Jó. Ó, elolvashatnám még egyszer a vallomásomat? Persze, Pelikán itt van, és így... Ez az ítélet. Kicsit korán van. Zseniális. A tanú amúgy le van töltve nekem most pendrive-ra otthon, már be van dugva a tévébe, szerintem az lesz a... Hát nem ígérem, hogy ma este meg újra nézem a tanút. Discord stream. Mehet. Én nagyon szeretem a tanút, szerintem már láttam vagy háromszor kultuszfilm, és minden egyes alkalom elmondom, hogy nagyon sok ilyen a mai napig, meg a mai nappal hogy mondják ezt? Hát még meg is fejelik az aktualitást. Igen. Nem értem, hogy lehet egy 1968-as film aktuális amúgy így nagyon durva. Ma. Arra gondoltam amúgy, hogy anno beszéltünk még a mézgásokkal, hogy amúgy mekkora egy ilyen aranybánya volt ez a Mézga Géza rajzfilm sorozat, Mézga család rajzfilm sorozatok, hogy így ebben mennyi mémet lehetett csinálni, és hogy van még egy ilyen aranybánya, és hogy pedig ez csak egy film, és ez a tanú, hogy igen. Konkrétan folyamatosan, amikor új dolgok történnek a magyar politikában, ki lehet vágni egy bizonyos jelenetet és ráhúzni a tanúból, mert hogy újra meg újra ugyanezek a dolgok történnek. Ciklikusság van szerintem itt az országban, és most nem akarom, a tanú a 40-es és az 50-es évekről szól. Szerintem senki nem akarja újra járni a 40-es, 50-es éveket. Nem igazán, de ugye ameddig világszinten ez a literally 1984 megy, addig nálunk Magyarországon ez a literally a tanú. Literally a tanú. Na de hát húsvét. Szomorú. Itt van a húsvét. Ma éppen, amikor ezt hallgatjátok, hogyha early birdök vagytok, akkor nagy péntek van. Úristen. Az újabb napja. Húsvétről nem tudom, hogy beszéltünk-e amúgy tavaly évben. Igen, nagyon sokat. Én mindig elmondom, hogy nekem, én kiskoromban jártam amúgy locsolkodni. Én egy ideig szerettem is locsolkodni, viszont nálunk volt egy kifejezetten ilyen kötelező dolog, amit így be kellett mindig tartanunk, az, hogy pénzt nem fogadhatunk el locsolkodáskor, csak csokit. Ez a legrosszabb ünnep akkor a világon, haver. Eszembe jutott, hogy... Mondjad. Hát még nem az előző most. Adásra visszautalva, amikor ugye nem jutottak eszembe akkor a legrosszabb filmcímek, amik direkt viccesek, és ugyanúgy ízeltségszagúak, a ha perjel ver. Például egy ilyen, vagy az erőszakik, ami az Indrűs lenne. Nekem a Dumb és Dumber a kedvencem. Te miről beszélsz? Mi ez a hover? Ez egy film, Kick de... Ass. Szörnyű. Ja, Kick Ass. Igen, hover. És volt ugye a Dumb és Dumber az a leglustább fordítás valaha. Tehát, hogy angolul Dumb and Dumber, de hogy magyarul miért igen. Dumb és Dumber? Tehát, hogy nem is az a nevük, hogy Dumb, meg hülye Dumber. Van az, hogy agyas és agyatlan a Sacha Baron Cohen-nek a film.
Ez konkrétan az a Dumb és Dumbernek lehetne a címe. Lehetne, de nem. A filmcímeknél mindig adnak egy ilyen, hogyha nem hangzik elég jól, tehát mondjuk tegyük fel az a filmnek a címe, hogy Szitakötő, de hogy ez egy horrorfilm, és nem tűnik elég félelmetesnek, akkor az van, hogy a gyilkos Szitakötő. Igen, van ilyen. A halálos Szitakötő. Ja, értem. Igen, hogy egy kicsit így érzékelt, hogy ez milyen jellegű film lesz. Én egy horrorfilmet kezdtem el nézni most munka közben otthon a héten. Az Alien 1-jel elkezdtem nézni, az Alien franchise, fönn van Disney Plus-on. És az Alien 1 meglepően jó volt. 8. utas, a halál. Ez is basszus, de mi? De amúgy értem, hogy miért az a címe. Értem, hogy miért az, de miért lövik le? Miért lövik le a poént? Nem szeret, a Netflixes trélerek is szörnyűek, megmondom miért, a 70%-uk vagy több lelövik a poént a filmekben. Nem nézik. Miért csináljátok? Nem nézik. Ugye volt az a film a Brad Pitt-tel, ez a Jesse James meggyilkolása a tettes a gyáva Robert Ford, és amikor láttam, hogy ez a cím a filmnek. Magyarok, mi csináltok? És valaki kommentelte, akkor azt hiszem, hogy itt van-e értelme megnézni. De hogy amúgy a Alien 3 vagy a 2, nem is tudom, hogy melyik az az Alien, ami ugye a bolygó neve halál. Igen. Ez a fordítás, angol címe Aliens. Elmondom, hogy miért 8. utas a húsvét. Jó? Húsvét. Elmondom, miért 8. utas a halál. Ugye, hát, amúgy köthető az Alien a húsvét, az tojásból kell neki ugye a facehuggerek. Ez egy kicsit reaching, de mindegy. Ez olyan, amikor a szakdogádat utólag magyarázott, hogy ezt így gondoltam. Ez annyira én voltam a szakdoga védésen. Valahol kicsit szerintem mindenki, de... Igen. Heten vannak az űrhajón, és a 8. utas ugye az Alien, kvázi a halál. Ez a... Nyilván frappáns, meg minden, de tényleg erre van szükségünk, tehát... Tényleg nem lehetett volna azon, mert hogy fordítom, hogy literálisan magyarra űrlény? Földön kívüliek. Űrlények lenne az Alien 2? Az első, igen, földön kívüli. Földön kívüli. Kívülálló. Hagyják meg, legyenek kreatívek, nem az én munkám, megint elmondom, nem ezzel foglalkozom, de így is jobbat csinálnék szerintem. De semmi nagy zolás, de tényleg. De jó volt nagyon az Alien. Én azt szeretem nagyon, hogy a Die Hard sorozatoknál ugye minél több Die Hard jön ki, annál most már ugye nem nagyon fog kijönni valószínűleg Bruce Willis-szel, de hogy a... Én néznék egy demens Bruce Willis-t amúgy egy felhőkarcolóba, ahogy így... Húró életben. Jól rögtön. Jaj. Szóval, hogy a Die Hardoknak a fordításánál is ez van, hogy így egyre jobban fokozni akarták. Mi volt a Die Hard magyar cím? Drágán add az életed. Még drágább az életed. Igen. Legdrágább az életed. Az élet mindig drága. És hogy így, hogy a faszomba döntöd el ezekből a magyar címekből, hogy ez most így... Melyik az 1-2-3? Jó, megvan az építkezés, én értem, de... Nem. Igen, most akkor most a leges legdrágább jön, vagy a mindig drága, vagy a soha nem volt még ilyen drága, melyik a következő rész? A leges legdrágább. Star Trek. Te vagy nagy Star Trek néző, rajongó fan. Mi a magyar címe? Azt mondd el nekem, mert valami le tudod csekkolni? Nincs itt. Bolygók közi utazók. Nem tudom, most mondtam. Szerintem Star Trek magyarul is a Star Trek, nem? Nem. Star Trek magyarul. Hát nekem Star Trek-et ír. Star Trek. Űrszekerek. Te most viccel, szórakoztok. Nem. Csak nem. Hogy tudjátok, űrszeker. Hogy miről beszélek. Én felnőttként kezdtem el Star Trek-et nézni, tehát hogy nekem ezek kimaradtak a magyar... Én Netflixen néztem először Star Trek-et. Űrszekerek. Vannak piackutatások. Felmérik, hogy a népesség tényleg mit akar, mire fogékony, mit értékel, és mi tényleg ezt fakítjuk. Az űrszekerek. Erre van szükség. Jó, okay. Miért kellett lefordítani? Na, boldog húsvétot. Miért kellett lefordítani az űrszekereket, mert ez most felzaklatottam úgy egy kicsit.
Nagyon maradt meg ez amúgy szerintem, tehát hogy Magyarországon is mindenki Star Trekként apostrofál rá, lehet, hogy hát pont ezért talán, fölötti. Nem tudni. Nem, szerintem Magyarországon ami nagyon kevesen ismerik a Star Treket, mert ugye a Star Treknek a 90-es években ment nagyot, amikor nálunk a Dallas ment körülbelül, nem? Tehát, meg utána így... egyből jött a Star Wars. Ja, igen. Dallas miért nincs lefordítva? Amúgy, mondjuk Hortobágyra vagy valami? Szabolcs megye. Szabolcs megye. De a Dallasnak a magyar megfelelője meg a Szomszédok, nem? Hát, ja, csak a Szomszédokban ilyen panel igen. Proli emberek vannak, a Dallasban meg ilyen olajfinomítós texasiak. Mondjuk több Dallas részt láttam, mint Szomszédokat. A Szomszédokból egy részt láttam. Amikor Ákos leesik a... Nem, jaj, a legelső részt megnéztük Discordon. Ha? Nem veled. Tudom. Ja. Hát én emlékszem mindenre. Ja. Ok, elefánt. Igen. De hogy na, így... Most már beszéljünk a húsvétról, azt mondom. Api közben bebábozódik amúgy a vezetékekbe. Igen, de szóval a húsvétot ott hagytam abba, hogy én nem fogadhattam el pénzt amúgy. Uh-huh. De nálunk a anyájék, ugye otthon meg viszont nem is, nekik ők meg nem szerettek locsolkodókat fogadni, mi meg kivoltunk. Beszárkóztak? Hát, elutaztak? Nem, mert akkor Kecskeméten laktunk, és ott olyan volt a ház, hogy ha a kaput becsuktad, akkor a kaputól a ház az olyan, nem tudom, 100 méter. Tehát, uh-huh. hogy így tök messze van, tehát uh-huh. nem tudnak bejönni az emberek csak úgy. Úgyhogy így, hát nem jöttek be akkor gondolom az emberek. Mi meg el voltunk küldve, és mindig az volt, hogy pénzt nem fogadhatunk el, és így próbálták rám tukmálni, tudjátok, így több helyen így a zsebbedugdosás, igen, van, jó lesz, az neked lesz, mire kvalitás. Így van, és én meg próbáltam mindig visszaadni. Hála meg. Egy kis műtét befittyen ott a 80 éves nénikénél. És nekem ez maradt meg az egészből, és... utána én nem is jártam amúgy ilyet csinálni, mert amikor én idősebb voltam. Nem elveszted így, hogy nem volt benne suska. Nem biztos, hogy ez miatt szerintem azért, mert nem élveztem eleve, mert így mindig vissza kellett adogatnom a dolgokat, tehát hogy így... Nem szeretsz adni. Én arra emlékszem, hogy én mindig azért vártam azt, mert voltak ilyen dolgok, amikre gyűjtöttem, és akkor tudod, így a névnapom, meg a szülinapom, azok olyan dolgok voltak, amire lehetett mondjuk ajándékot kérni, de meg mondjuk pénzt. De hogy mondjuk én karácsonyra nem is kérhettem pénzt, mert hogy milyen már az, hogy pénz van a karácsonyfa alatt, úgyhogy akkor oda nem, és akkor vártam mindig a húsvétot, hogy na most akkor munkanap van. Most meglocsolok mindenkit, bazd meg, hogy kell a szomszédos faluba is elmegyünk nagyanyáméknál, mert kell a pénz. És hogy akkor ez tök jó volt, hogy mindig a húsvét hétfőt vártam, bekészültem 4-5 verssel, és akkor mentem, nyomtam neki, hogy minél ment a grind egész nap. Ti még emlékeztek egy jó versre. Pont ezt akartam kérdezni, hogy volt kedvencetek, ami így nagyon bevált, és akkor nem tudom, kortól függetlenül ették. Az egyetlen probléma, hogy olyan szinten cringe-elek a... húsvéti locsoló versektől, vagy én így nem vagyok hajlandó elmondani egyet se. Krisz, te voltál az, aki felhoztad a Smurfs dalokat, igen. Szóval szerintem... Igen, azon is nagyon cringe-elek, az volt ott is a téma, de hogy... én általában maradjunk annyiból, hogy ilyen ezeket a... Van ugye a klasszikus zöldördőben jártam, kéki baját láttam, jellegű... Már éppen kezdtem volna amúgy... És akkor ennek a különböző ilyen funny verziói voltak nekem, amikkel locsolkodtam. Ugye tudjátok, hogy akkor még nem voltam úgy internet, amikor én locsolkodni jártam, és úgy nem lehetett az, hogy csak így előkaptad a telefonodat, és kinéztél egy locsoló verset mondjuk, igen. Hanem otthon föl kellett belőle készülni, és így ki voltak írva amúgy locsoló versek előre. Vagy netán könyvhöz kellett térni. Na azt nem! Én könyvhöz nem érek a letörökezőt. De akkor is volt a megúszós, ez az egy tök, két tök, öntök. Na igen, ez is volt, tényleg ez is volt, igen. Fanni, hozzátok mentek locsolkodni? Hozzánk igen, tehát a vidéken ez nagyot ment. Készülgettünk, pogit sütöttünk, tényleg? Kaszinó tojást csináltam kaszinó. Meg. Csak ezt hallottad meg belőle, minden más ilyen blank.
Nagyon jó. Egy sípol a füle a pinök, és csak ezt a szót hallott a kaszinók. Ment, ünnepeltük. Még volt arra is precedens, hogy odaállítottak egy tűzoltó autóval, és akkor a tömlővel locsoltak. Amikor kinyitottam a kaput, akkor így jött a pofámba. Amúgy ez érdekes volt. Hátra lökött volna a víz, bevered a fejed a betonba, lenyomorodsz deréktől lefelé. Jó buli. A húsvét. Két oldalú. Hát igen, ez a locsolkodás, De hogy tudjátok, lányként lehet, akkor ez a nagy kérdés bennem, hogy lányként lehet szeretni a húsvét hétfőt. Figyelj, Fanni, neked lesz vannak lányod. Jó, meg rossz élmények is, tehát most Istenem. De engem inkább az zavar, hogy ilyen pacsuli szagú voltam a nap végére. Azt nem szerettem. Na igen, ezért kérdezem, hogy most így nem a jó meg rossz élmény szempontjában, hanem hogy maga a szenteste, az mondjuk így egy ilyen szempontban egy uniszex dolog, hogy igazából azt mindenki vagy ugyanúgy szereti, vagy ugyanúgy utálja. De hogy a húsvét azért eléggé úgy van, hogy így, akkor fiúk most pénzt fognak csinálni, a lányok meg büdösek lesznek, így erről szól, nem? Yeah. Micsoda üzlet? A 26. Paco Rabanne parfüm, amikor így rád ül. Hát ha még az lenne, tudod, ez a 200 forintos kölni, ez a kis műanyag flakonos. Igen, hát, Dolce Babana, Barana. Dolce Babana. Amit aznap vesznek meg a sarki kis spárban, vagy ABC-ben. Hát, ha még csak ott vennék. Szerintem akarod ünnepelni amúgy felnőtt, mármint, hogy családdal majd? Én amúgy nagyon szeretem a hagyományokat, meg szerintem tök jó dolog ünnepelni, meg összeülni, meg apinak ez teljesen idegen. De nyilván szeretném mondjuk lefordítani a saját nyelvemre, vagy úgy formálni. Swahiliul megy majd. Igen. Mandarinul. Szerintem mi rájutunk odáig, már minden mandarinul lesz itt, főleg, hogy jön a kínai rendőrség. Így van. Hát nem csak a rendőrség. Igen, mert ugye már egy hónapja akarok itt beszélni, hogy... Mi? Hát, hogy jön a kínai rendőrség. Igen, Magyarországra. Kemény. Alig várom. Megállít a kínai rendőr, így próbál hozzád majd így beszélni, hogy így... Nem akarok kiszélni. Személy! Rájöttem, hogy ez ugyanolyan, mint hogyha befestenéd magad feketére. Igen. Nem akartam yellow face-elni itt egyet, vagy mi sárga arcozni. Jó, hát akkor mondom én. Jaksi! Elkezdenek németül beszélni hozzá. Vas? Igen, és itt lesznek a pakisztáni, meg a kínai. Igen. Futárok, meg a kínai rendőr, meg... Hát nem is. Igen, és az afrikai tűzoltók, alig várom. Végre kapnak vizet, tudod, olyan munkát választanak, ami így... Ahol van. Locsolik a szájukba a tömbőt. Ja, ezt inkább én nem mutatom, hogy ki legyen. Legkropoltabb pillanat lenne az egész podcast. Jó. Azt gondolkodtam, hogy mi a lórja amúgy a húsvétnak gyerekként. Uh-huh. Mert hogy van ugye a Mikulás, meg a karácsony, és ezek ilyen tök meghitt sztorik, hogy így jön egy rénszarvas szánon, jön a nagy ember ajándékokkal. Nagy ember. Ki él. Igen, eszik egy kis tejet és sütit, mert hogy amúgy ilyen kis édes szájú, és utána lerakja a kis csokikat, aztán megy tovább, aztán jön a Jézuska az angyalokkal, berepül, és így ilyen varázslatosan odarakja az ajándékokat a fa alá, és utána együtt ünnepel a család. Ezzel szemben a húsvét az, hogy van egy emberméretű nyúl, aki nem csupán kurva nagy, de hogy még ilyen tojásrakó emlős is, és akkor így becélozza a kertnek az ilyen rejtett zugait, és így a kloakájával így összepetézi, meg összeszarja ezeket a rejtett zugokat, aztán anyád ad egy Mózes kosarat, hogy így szedd össze. Így körülbelül ez, nem a húsvét. Hát jó, de azért a Mikulást is lehet olyan szemszögből nézni, hogy bejön egy dagadt ember a kéményeden, érted? Hogyha nincs kémény, akkor hogy? Tehát igen, megeszi, feleszi a hűtőt,
és még ráadásul beleharap, és ott is hagyja, érted? Amire tanítod a gyereket, hogy amúgy, szerintem az amúgy nagyon nagy... Tehát ez egy rossz dolog, hogy addig nem kelsz fel, amíg meg nem eszed, de érted? Tehát, hogy ezt tanítják, közben ott hagyja a Mikulás, meg hogy ne engedj be idegeneket a lakásodba, de amúgy, hogyha valaki szakállas és kövér, jöhet. Minden tovább, minél. Hello! Szóval én nem tudom, hogy következetesség a nevelésben. Hello! Mikulás! Ez megy a fejembe 5 perc! Mert nagyon viszketelő kimondani. Már úgy éreztem magam, hogy ilyen leprás, hogy így elkezdek reszketni, meg remegni, hogy így az megy a fejem, hogy Mikulás. Van az, ami nem tudod, amikor kipattan az én homlok. Legyen már szünet abban, amit a Fanni mondta, hogy bemondhassam, hogy Mikulás. Sikerült, nagyon jó volt. Ja, hát ugye, de a Mikulás amúgy egy tök jó visszajelzés amúgy, hogyha mondjuk keresztény vagy, kemény hithű keresztény vagy, akkor, és valahogy a Mikulás átmegy a rostán, hogy ő benne is hiszel, akkor ugye neki van egy ilyen morál kompassza, tehát hogy így a Mikulás az minden évben tudja, hogy ki jó és ki rossz. Uh-huh. És hogyha egész életedben minden évben kapsz a Mikulást ajándékot, akkor valószínűleg nem juthatsz a pokolra, hiszen a Mikulás azt mondta, hogy minden évben jó gyerek voltál. Tehát, hogy így, ő így megchallenge-li Jézust. Meg most ez is, hogy a Mikulás hozza az ajándékot, a Jézuska. De ez a Jézuska, van. Hogyha nem vagytok vallásosak, minek hoz ajándékot? De ez úgy van, Fanni, hogy Nyugat-Európában, tehát az, hogy a Jézuska hozza az ajándékot, ez ilyen nálunk, Lengyelországba, Litvániába. Nikolaus, igen. Tehát, hogy itt Európa keleti felén van az, aki a Jézuska. Innen tőlünk nyugatra, meg ugye Santa Claus van. Igen. És mindenki nálunk ilyen kis Jézuska van úgy itt ebben a szláv körben, de valamilyen nálunk is, gondolom azért, mert... Minket meg ugye, de mondjuk a történelem során mindennel így voltunk, hogy erről is, arról is éreztem, döntésképtelenek vagyunk, hogy melyik irányba kacsingassunk. Hát vagy maradt volna a táltosizmus, és akkor nincsen ez az egész, hanem karácsonykor az égistennek... A bálványokat imádnánk. Igen, az égistennek feláldozunk. Ilyen terhes nőknek nyers húst kell lenniük karácsonykor, az meg ez a... Mint a Dwight az Office-ban, hogy neki vannak ilyen családi. Van, nektek van ilyen valami módszere, hogy ünneplitek amúgy a húsvétot? Mert lehet, hogy ez ilyen tökre eltér amúgy nálunk. Hát már egyáltalán nem. Mondtam. Sehogy. Főleg. De se tartod sehogy, Fanni? Hát mondom, elmondtam. Igazából nem tudom, otthon még ez tartva volt. Ja, azt hittem, hogy azért régebben, hogy amikor még kislány voltál, akkor készültek a piros tojások, meg hát a akkor, nem? Hát nyilván tűzoltós tömlők. Az a generáció, akik nekem a haverjaim voltak, együtt nőttem fel velük, ők házaltak. Mm. De kirepültek, elmentek. Nekül? Igen, pontosan úgy. Mint az MVS-ek. Szóval mindenki felkerült egyetemre, Pestre, szétszélettünk, aztán érthető módon nem folytatódott tovább ez a dolog. Szerintem ez úgy fog majd folytatódni, hogyha már az embernek gyerekei lesznek, nem? Igen, akkor azt mondják, hogy mindenki kicsit újraéli a gyerekkorát, csak a másik nézőpontból. PTSD lesz. De régen mondjuk azért, úgyis működött, hogy idegenekhez is bekopogtál locsolkodni. Tehát, hogy túltalakodó ez szerintem. De a szépkorú asszonyok szerintem nagyon örülnek neki, hogy valaki mondjuk rájuk nyitja az ajtót. Hát igen, én ezt megértem, de hogy épp ez az, hogy mondjuk Budapesten így is a nagyanyámnak a szomszédját, ő mondjuk nem nő, de hogy férfi, nem a nagyanyám, hanem a szomszédja, és hogy beinvitálta, hogy valamit, nem tudom, postától hozott valamit, amit alá kell írni, mert hogy ez ilyen tértivevényes. És nem volt tolnál, ezért beinvitált, és amíg az öreg kereste a tollat, addig ő kipakolta az ékszeres nem tudom micsodáját. És hogy épp erről van szó, hogy annyira védtelenek amúgy az idős emberek. Hogy? A mamádra azt mondtad, hogy az öreg. Nem, a szomszédjára. Ja.
Ez a momám szomszédjáról van szó, azért is emeltem ki, hogy egy férfi, az öreg. Igen, igen. Addig? De úgy hívhatnám a momámat is öregnek, mert az úgyhogy... De mindegy. A lényeg az az, hogy hogy annyira védtelenek amúgy az idősek. Jó, azért Krisztián, nem csecsemőkről beszélünk, bazd meg, tehát, hogy így... Hát azért, de figyelj, olyan hát már majd, hogy nem. Mi is mondjuk 80 pluszosan rosszul fordulsz, érted? Comnyaktörés, instant. És akkor majd úgy leszünk, mint a bogarak, akik a hátukra, a kitin páncéljukra ráesnek, és kapálóznak az ég felé, hogy nem tudnak... Nem csak arról beszélek, tehát, hogy én például az unokázás jut nekem itt eszembe, ugye erről, a húsvétről, meg most erről a sztoriról. Tehát, hogy én azért nem tudom, hogy 80 évesen bedőlök-e annak, hogy az unokámat elrabolták a szomáliai kalózok, érted, és hogy most szükség van a bankszámla adataimra ehhez. Jó, de lehet, hogy pont Szomáliában lesz az unokád. Azért már sokkal, sokkal okosabbak lesznek ezek a... Aha. De minden ilyenre van egy válasz. Igaz, hogy később, de valami kontroll mindig van. Nincs is unokám. Ja. Nekem az összes... Hú, annyit nem ér, vigyétek, bazd meg. Jó, csak egy olyan felfokozott állapotban, hogy tényleg mondjuk vannak anyai vagy apai ösztöneid, már ha vannak, ugye nem tudom, hogy apinál lesz-e, akkor azért nem az az első, amire gondolsz, hogy ez csalás. Nem tudni. Én már ma is mindenre, szerintem ezt veled még nem beszéltem. Fanni, az a probléma, hogy én a mai korban nőttem föl. Jó, de ezt kérdeztem az előző adásban, hogy szerinted lesz-e az a pont, hogy majd nem mi nem fogunk úgy tájékozódni, igen. De nem valamiről lemaradunk, bocsánat. Igen, biztos, hogy lesz olyan. A TikTok. Én már arról le vagyok maradva. De hogy én egy olyan korban nőttem föl, amikor, érted, olyan deepfake-et csinálsz, hogy így teljesen megkérdőjelezhető annak az eredetisége, igen. Valóságai. És hogy én azt is nehezen hiszem már el, amit látok. Nyilván, ehhez mondjuk kéne ilyen edukációs, tehát miért nem csinálunk tanfolyamot időseknek felvilágosítani őket, hogy hogyan használják az internetet, és ilyen potom összegér. Nem mennek sehova, az a baj. Tessék. Nem mennek sehova, az a baj. Mi az, hogy nem mennek sehova? Nagyapám nem hagyja. Hát nem mennének képzésekre, tehát, hogy így igazából, hogyha egy másik csatornára át kell kattintani, vagy kapcsolni, már az is nekik egy ilyen pszichológiai küzdelem. Jó, hát nem azt mondom, hogy a közvetlen célcsoporta az idős emberek legyenek, hanem mondjuk őket is unokákon keresztül megfogni, vagy tehát, hogyha mondjuk feladsz erről egy hirdetést, akkor a célközönséged az mondjuk legyen az ő leszármazottjai. Érted? Hát, amúgy jó ötlet, én szerintem a másik megoldás az az, hogy már most felkészíteni a mi szüleinket. Mert nagyon ez gyorsan változik a... Igen. Anya, unokázni fognak neked a telefonba 10 év múlva. Készülj föl. Igen. De nem tudom. Biztos, hogy nekünk is fognak egyébként. Mondom, de az a probléma, hogy én már most sem hiszem el, amit mondanak nekem. Tehát, hogy valaki mond nekem, hogy így, jaj, hát ez volt, meg az volt, és én így... Biztos? Biztos, hogy így volt? Jó, nyilván ezeket mind fenntartással kell kezelni, meg mit tudom én, de mondjuk nagyanyád nem ez lesz neki. Hát, nekik még ugye még nem így volt. Nekik nem így nőttek föl, nekik így, érted, az újság még leírt valamit, akkor az biztos igaz volt például. Igen. De nekem amúgy tök jó fejmamám, mindig megkérdezi, hogy erre a linkre rákattinthat-e. Mondtam neki, hogy mindig, amikor ilyen van, nyugodtan keressen. Tök jó. Letölti. Működik. Kisunokám, ki van itt? 6 darab letöltés gombot látok. Melyikre kell rákattintanom? Leszoktam nekik papírról rajzolgatni, úgyhogy milyen gomb mire való. Aha. Ez kemény, tök durva. Húsvét! Hát ez aranyos dolog. Amúgy a húsvétre a kapcsolatban még egy dolog, ami amúgy pro. Na. Pro húsvét, hogy lehet az, hogy amúgy a karácsony az egy sokkal nagyobb ünnep, egy sokkal nagyobb fenék van kerítve ennek az egész ünnepi körnek, ami ott így december végén van, és a 24-e az egyszerűen nem munkaszüneti nap. És valahogy egyszer csak így 5 éve, vagy nem tudom, amikor kitalálták, hogy mostantól a nagy péntek is munkaszüneti nap, és így bum, a húsvét egyen hosszabb lett
ünnepi körben, mint volt. Ugye az a... Hogy ez... Mi volt a kérdés? Tehát, hogy miért, hát, hogy miért hogy van nagyobb fenék kerítve? Csak azt mondom, hogy... Karácsonynak. Nem, csak karácsony. Azt mondom, hogy a karácsony, hogyha egy ennyivel azért populárisabb, a megünnepelt ünnep, uh-huh. akkor hogy lehet az, hogy a 24-ét azt nem rakják munkaszüneti napnak, viszont a húsvét, ami meg már így egyre kevésbé ünneplik az emberek, ott pedig a nagypéntek is most már munkaszüneti nap lett. Ennek vallási okai vannak amúgy, Krisztián, ugyanis a húsvét az Krisztus mozgó. Feltámadása. Meg az mozgó ünnep egyébként. Igen, persze. Csak, de a húsvét az mindig péntekre meg hétfőre esik, tehát ez biztos mindig egy 4 napos igen. hétvége amúgy. Igen. De ugye az, hogy a kereszténységben a Krisztus feltámadása az egy nagyobb ünnep amúgy, mint a Krisztus születése. De én pont ellenkezőleg gondolnám, tehát amikor feltetted a kérdést, pont erre gondoltam, hogy a messiás születése az nagyobb dolog kell, hogy legyen, mint a második, hát a második születés. Az már... De Fanni, a második jó, születés az, a nagy az, dolog. Az, amikor megváltotta az emberiséget a bűneitől. Jó, igaz. Ez tehát igaz. Az ember megsz... feletti történés. Igen. Jó, hát mindenki meg tud születni, igen, de még egyszer, azért az már gizda. Igen, a követ gizda, hogy visszajössz. Elgurította. Uh-huh. Újra loginol a chat. Pazd, mi van? Respawnolt. Jézus rejoined. Kihozták a gulágból, hogy ilyen warzone-os törmöt mondjuk. Ja. Kivették a gulágból, vagy mi, hogy valami volt, nem warzone-ozok, szeretném leszögezni, ezt csak így tudom, ez ilyen slang, nem? Reboot cardot megnyomták a Fortnite-ban át. Rebootolták, igen. Csak ezt lehetett hallani a barlagnál. És annyit látsz, hogy a barlag... Csak glide-olt le egy faszibazz, meg ilyen, nem tudom, lenő, drop, vagy nem tudom, ilyen drop ruhában, bazd meg. Persze, milyen lehetne a glide-ja amúgy? Én szerintem a Jézusnak a glide-ja az a... Glóriája, vagy valami. A Szentlélek. Szent a kereszt, basszus. A kereszten szörfözik le. Ez egyértelmű, hogy a pikex a kereszt, vagy a backbling, attól függ, hogy mi. Nagyon jó. Multifunkcionális. Volt-e még valamink? Igen, nekem egyébként még az a fura, hogy mondjuk ez összefügg a télzárással is, tehát tévesen akkor szokták ünnepelni. Van ez a kiszebáb égetés, hogyha ez valakinek kiszebáb égetés? A kiszebáb égetés, hogyha ez valakinek mond valamit, uh-huh. ez úgy néz ki, hogy egy vannak egy babát, egy textilbabát, egy kendővel, babát, tehát egy nő alakot, egy vudu karóba babát. Húznak, és úgy kivonszolják egy dombra, vagy valami tisztásra, és meggyújtják. Tehát nekem még ez egy fura dolog, hogy mi körbeálltuk gyerekeként az iskola udvaron, a nagy udvaron, a nő alakot karóba húzva, és megégettük, és ennek mi örültünk, mert hogy így búcsúztatjuk a telet. Hogy elégetünk egy nőt. Nem fura. Szerintem van egy olyan érzés, hogy a középkorból származik. Ugye? Ez a... És akkor még nem babával égették. Hanem a rezidens az évi boszorkányt mondjuk elégették a faluban. Aha. Igen, vagy a szűz lányt. Aha. Attól függ. Igen, ez valószínűleg tényleg valami áldozati szertartásszerű cucc. De elég kemény. Ez most olyan, mint hogyha mondtad volna, hogy igen, és akkor kecskéknek a vérét, nem tudom, kivéreztettük a kecskéket, és felkentük a fejünkre általánosban. Nem lepődnék meg a nagyszületben. Volt ilyesmi a lány WC-ben egyébként, csak hát... Abban nagyon potália lett egyébként. Fanni, remélem, hogy szórakozol amúgy ezzel. Én soha. Ezért járnak kettesével a lányok vécére, mert az egyiknek fognia kell a kecskének a fejét. Szerintem, Krisztián...
És az volt a nagy kérdés az egész történésben, hogy hogy kerül a plafonra? Hát én most próbálnám a vér a plafonra? Nem vér. Hanem mi? A kuller? Hát a lányok nem szoktak olyat, de hogy valahogy rejtélyes módon oda került. Igen, voltak olyanok is, ilyen... Tehát ugye kitörölt állapotban a WC papírt tudod. Igen. Mert elmondom neked, hogy hogyan. Vizezve, és így fel volt dobálva a plafonra, és úgy megtapadt, ugye, mert vizes volt. Fúj, basz! Miről beszél? Mint a Harry Potterben, vagy egy troll lent a WC-ben, csak itt most ilyen, ilyenek voltak. Nagyon-nagyon-nagyon durva. Lányok a WC-ben? Valamelyik epizódban beszélünk kemény arról. Helyek. Igen, igen. Miről? Én nem ezt szerintem már többször felhoztam, hogy én amikor kolis voltam, az nem gimiben, egyetemen, akkor volt ilyen koli lap, ami így járat volt, vagy ilyen kör e-mail, ugye, tudom én, információs e-mail havonta, és abban többször le volt írva, hogy a negyedik, hogy külön szárnya volt a lányoknak, meg a fiúknak, és hogy külön le volt írva, hogy a negyedik emeleti női mosdó. Kérjük, fokozottan figyeljenek a higiéniára, meg a tisztaságra, mert hogy már megint a össze-vissza volt dobálva a véres tamponok, a mindig gusztustalanul nézett ki, na ez volt ugye mindig a hírlevélben. Hát, lányok, hogyha ezt nézitek, menjetek inkább a mozgássérült WC-be, mert... Vagy például használják. Ez mindig tisztább. És azt is összekoszolhatják? Nem. Figyeljetek erre, ne legyetek igénytelenek. Hát nem tudom, mert mondjuk a férfi zuhanyzó... Ez egy nagyon jó. Ez egy jó záró gondolat, hogy lányok, ne legyetek igénytelenek. Végre nem csak a férfiakat, hanem most igen, a nőket is helyre teszi. Ez így nagyon jó, ez a podcast. Mind a morális hallgatónkat. Nem tudom, mennyi van. Most már csak kettő. Az egyik az a plafonra fosott egy pár éve, úgyhogy ő a személyes sértésnek veszi. Volt egy ilyen hír, hogy volt egy fantom, aki a Hitler néven futott, horikeriket rajzolt ugye fekáliából. Szarból. És az volt a fedőneve, hogy Hitler. Szarkereszt. És Hitler magyar volt? Nem. Jézus magyar volt? Lehet. Nem ismertem. Ott voltál? Én egyszer írtam neki levelet magyarul, és értette, úgyhogy szerintem ja. Írtatok a Jézuskának? Uh-huh. Persze. Igen, én volt. És én nem tudtam arámi nyelven, úgyhogy valószínűleg ő beszélte a magyart. Jó. Hát kimaradt a mai részből, ugye én most már nekem nincsen energiám beszélni amúgy a melyik sorozatot néztük? Házasság első látásra, baszki. Na majd ezt legközelebb. De ez nem annyira erős content egyébként. A top az, modell az lehet egy react videó kéne inkább róla. Aha. Milyen? Aha. Majd valami reaction videót csinálunk róla. A Top Model Hungary is, az is srácok, ha lát, nézzetek meg, aki akar nézze meg belőle egy részt addig. Én az első részt megnéztem, kettő volt eddig, azt hiszem. Uh-huh. Vasárnaponként 18 óra 55-től a TV2 megy, de nem ez lehet nem egy sehol, reklám. Amúgy semmiképp nem egy reklám. Hát nem tudom. Tehát megjegyzik a castingon, hogy azt tudod, hogy így egy lánynak szegezik a kérdést, hogy azt tudod, hogy 176 cm alatt ide nem jelentkezhetsz. És erre van, minden harmadik lánynak ilyen pampuszka szája van. Ilyen extrém fel van töltve. Minden. Az kemény. Testrész, teletetoválás. Ezt tudjátok, hogy miért kemény? Azért, mert 176 centi vagyok, tehát ugye én férfiként nem jelentkezhetnék a női versenyre, bazd meg. Még oda se vagyok elég magas ezek szerint. Hát rip. A kurva. Iratkozzatok fel, ha tetszett az adás, és szeretnétek minket támogatni, akkor iratkozzatok fel a Patreon csatornánkra. Nagyon sok kivágott és jó tartalom van rajta. Nyomjátok be a csengőt például. Ezt mindig elfelejtem. Például. Mondani. Itt vagyok én, Nyugi. Például. Fedezlek, például. Így van. 5. évad, 6. epizód voltunk.
Én Api voltam. Én Pisti. Én Krisz. Jövő héten találkozunk. Jövő héten talizunk. Szerbusztok. Sziasztok.